Na, itt játsz. Na, sziasztok srácok, mindenki egy újabb videóban, és ebben a mai videóban Stumble Guys-ozni fogunk a Tázival. Hello, bro! Ez a YouTube csatornájára lesz, remélem tetszeni fog, vegyünk egy jó prízet. Nem kell gyűjteni, ez jó. Hát? Jó. Pedig ez jó príz. Na. Nagy esélyed van erre kettőre. De más még úgyis bírsz gyűjteni, nézzük, ez 800. Nézzük meg, mit nyitott volna. Bilbao, lesz-e legendári, örülni? Itt legyen valami jó. Szurkoljatok, hogy mi legyen. Epic, nem baj, ez is jó. Na, legalább maradt 40 gemet. Ja, 41. Egyébként, ha itt vagytok ebben a videóban, és lássátok itt. Várjatok, még nyomjuk ezt. Mi kapcsolatod? Itt vagyunk. Hát egy meccset megyünk. Figyeljetek. Event. Jaszazi. Figyeljetek, itt van game. Van 46. Nézzük, menjünk egy meccset gyors. Ja. Remélem, hogy fogunk nyerni. Biztos. Szóval iratkozzatok fel, nyomjátok be a lájkot, a csengőt se felejtsétek el. Mert ez úgyis így marad. Nagyon kell. Na, itt vagyunk. Nézd, mennyire fog laggolni. Akarni fogsz mented? Hát, az én telefonom tudja, hogy nem soha nem van. Nézzük meg milyen. Szóval iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt, és ne felejtsétek a lájkot, és ez nem se. Hát itt benyomunk egy klacsot ezen. Na, hát nem bírom. Így van. Nézzük, hogy milyen trükköket lehet itt beadni. Nem probléma. Köszönjük, hogy itt voltatok ebben a videóban.